Ebben a videóban egy S7 Simulator Launcher-t fogok bemutatni. Kezdjük is. Bezárom az appot, lássátok, hogy kezdődik, mert máshogy nem lehet. Így tudod állítni ilyen izére, vagy én most angol, vagy izé. Na, és én most angolra állítom, belépem, és kiad egy ilyen screen-t, és belépsz a menübe, mappákba, várj, azt hiszem ide is, message-ba is, fényképekbe is, settingsbe is, be tudsz kamerába is, be tudsz, és ez az alkalmazás kalkulátorba, notesbe is, play áruházba is, ide is, ez a play music 20-a, ide is, gérbe is, telefonba is, órába is, Google-be is, izébe is, internetbe is, menübe is, és meg itt is tudsz így csinálni. Bemész a Google-be, csak elég rákattintani, és már lejön. Na, még tudsz ide is, meg a Galaxy Apps-ba is, tudsz ide is belépni, tudsz ide is, és internetbe is, internet az ilyen a Vodafone From, és szépen nem. Na, elég jó kis ez az alkalmazás. Ide nem a Microsoft hülyeségek, ezek nem. Ezek ilyen Microsoft hülyeségek. S7 szimulátor. Ez ingyenes a Playerről, 110 óra. Na és akkor meg is mutatom, hogy honnan töltöttem le meg, hogy. Itten belép a Play áruházba, és be kell írjad ezt egy szimulátor, és itt kiadja a izét, hogy Szabé meg Rollon. Akkor itt van ez, és akkor ennek híze, és akkor megmutatom még a YouTube-ra. Lássuk. Lehet, hogy ezek a videóim vannak. YouTube-ban azt nem tudsz. Felteszek egy videót, 7 napja volt fenn. Sziasztok! Igen, ennyi lett volna ez a videó, sziasztok!